Üdvözlök mindenkit, Ács Zoltán vagyok. A Talk Fusion üzletről fogunk most beszélni. Két alapvető dolgot lehet ebből elérni. Ez nagyon-nagyon fontos. Kit keresünk, talán ezt így is meg lehetne fogalmazni. Keressük azokat az embereket, akik szeretnének $500, $1000, vagy sok-sok ezer dollárt keresni hetente. Ez akár több $10,000 is lehet, ez az üzlet egész egyszerűen képes erre. És nyilván lesznek olyan emberek, akiket csak a Talk Fusion szolgáltatásai fognak érdekelni, és azt gondolom, hogy lesznek olyanok is, akik mindkettőt. Én pont ugyanilyen ember vagyok, engem érdekel, hogy mennyi pénzt lehet ebben keresni, érdekel az, hogy hogyan tudja az ember megváltoztatni az életét, és nekem ebben már sikerült is. És természetesen engem érdekelnek a termékek is, hisz most ezen keresztül kommunikálunk éppen. Hogy nagyjából miről szól ez a Talk Fusion üzlet, egy 30 percben erről lesz szó, nézzük meg, vegyük át, és mindenki ki tudja választani azt a dolgot, ami számára értékes lehet. Oké. Van egy kérdésem, amit egy munkahelyen soha az életben nem fognak föltenni. Ha annyi pénzed lenne, mint amit valaha szerettél volna, és annyi szabadidőd lenne, hogy ezt élvezni is tudod, mennyire lenne más az életed? Azt gondolom, hogy ez elég költő a kérdés, csak ezt nem szokták megkérdezni. Tőlem még sosem kérdezték meg egy munkahelyen se. Igazából azért, mert még maga a főnök sem érte el ezt a dolgot. Ez nagyon ritka a világban. Nagyon-nagyon ritka, hogy a pénz és az idő egy helyen legyen egy időben, de a mai ajánlatnak pont ez a lényege. Persze az ember nem ugyanabban a lakásban, házban élne, vagy kifizetné, ugye? Ugyanazt az autót azt gondolom, hogy egyikünk se vezetné, ugyanannyi pihennénk, persze, nyilván többet, de a mai világban a legsúlyosabb ez. Szóval a hiteleknek a kifizetése. Nem véletlenül van ez így, azt gondolom, hogy elég kegyetlenül kitalálták ezt a világ irányítói, mindenféle aranyos reklámokkal, ott volt a kedves MS-től kezdve mindegyik nagyon jópofa hitelreklám, és egyszer csak ott találta magát a fél világ, hogy el van adósodva. Ha csak ettől az egytől meg lehetne szabadulni, azt gondolom, hogy ez már egy óriási ötlet lenne. Hát ez az üzlet ennél jóval többre képes, de nézzük meg, hogy ez hogy néz ki, hogy miben vannak az emberek, nem csak Magyarországon, az egész világon. Egy ilyen labirintusba besétáltunk önként és dalolva, és azt gondolom, hogy innen nincs kiút. Egy munkahely nem kiút. Hát azt gondolom, hogy ez a biztos állás fogalmát most már el kéne felejteni, ez nincsen ilyen már. Sokan még, hát még nekem is mondták, hát ha még jó anyám mondta, hogy fiam, legyen egy biztos állás, kinek van ilyen? Hát nem, hogy biztos állás nincsen, gyakorlatilag éhbérért dolgozunk, tehát ez egész egyszerűen nem jó ötlet. Miért? Mert a valóság az kegyetlen. Szóval abban a világban élünk, amikor elképesztő dolgokat találnak ki. Tehát a sárga csekkadó, akkor mit tudom, telefonadó, adó, hátám, középkorban is volt ugye füstadó, meg minden, szerintem lehet, hogy ez lesz a következő. Dugó pénz, meg nem tudom, mindent ki akarnak találni, hogy minél több bőrt lehúzzanak rólunk. Azt gondolom, hogy ez a stressz és idegeskedéssel teli világból ki kellene szabadulni, márpedig egy munkahely nyilvánvalóan nem fog minket kivenni. És igazából egy vállalkozás se. Nekem rengeteg vállalkozó barátom van, és azt látom, hogy a talpon maradás önmagában már nagy dolog. Nem, hogy valaki pénzt keressen, és iszonyat stresszel jár. Szükségünk van, és mindenkinek azt gondolom szüksége van egy új autóra, egy új járműre, ami az álmaihoz elviszi, vagy azt is lehet, hogy a rémálmaitól megszabadítja, és ez a Talk Fusion. Biztos vagyok benne, hogyha valaki ezt komolyan veszi. Én komolyan vettem ezt az üzletet, meg is tudtam vele változtatni az életemet. Ráadásul, ami nagyon kedvező, az az, hogy globális üzletről beszélünk. Tehát nem arról beszélünk, hogy ilyen, hát hogy is mondjam, tehát így épp, hogy csak egy településen lehet dolgozni, egy adott országban lehet csak dolgozni. Lehet itt mindenhol, ha valakinek van ismerőse. Egyesült Államokban, akkor ott tud, ha Oroszországban ott tud, ha Japánban, akkor ott, ha Dél-Amerikában, akkor ott, teljesen mindegy, 220 országban elérhető, jelenleg 130 országban ott is van, és ez egy olyan lehetőség, hogy akár még otthonról is ezt meg lehet valósítani. Igazából nem véletlen az, hogy ez a leggyorsabban növekvő kapcsolati marketing üzlet az egész világon, hisz a legtöbb országban van jelen, gyakorlatilag határok nélkül bárki tudja működtetni, és pont a termékeknek, szolgáltatásoknak köszönhetően globálissá tudott
válni ez a vállalkozás, ez nagyon-nagyon fontos. Tehát nem mindegy, hogy Föld nevű bolygón tudunk dolgozni, vagy csak egy országban, vagy néhányba. Hát ezek nagyon nagy különbségek. Minden egyes mondatomat le lehet ellenőrizni. A DSA az egy nagyon komoly szervezet az Egyesült Államokban. Ez a közvetlen értékesítők szövetsége. Ide csak komoly cégek kerülhetnek be, olyanok, akiket átvizsgálnak. Hidd el, hogy te meg én nem tudjuk úgy átvizsgálni az adott cégeket, amivel az ember kapcsolatba tud kerülni, mint egy olyan szervezet, akinek pont ez a dolga. Egy éven keresztül megfigyeli, és kevesebb, mint 200 cég tagja a DSA-nak. Ez egy nívó, ez egy minősítés, hogy megbízható a cég, hogy tőkeerős, és így tovább. Ez a DSA logóval ellátott cégeknek az egyik előnye, hogy megbízhatók. A DSA ugyanaz, mint a DSA tulajdonképpen csak éppen Dubajban, az arab világban, a BBB pedig egy olyan szervezet, ami igazság szerint cégeket minősít, szoktam mondani, hogy érzelemmentesen. Na nézzük. Napilapokban, tévékben pozitív módon nyilatkoznak rólunk, a cégvezetőről, a Talk Fusionről, USA Today, Force Magazine, Fox News, ABC és más TV csatornán. Ez nagyon-nagyon fontos. Meg fogjuk változtatni a világ kommunikációjának módját, illetve abba az irányba megyünk, amerre a világ megy, és ez, megmondom őszintén, egy eléggé megnyugtató dolog. Minden korszaknak megvolt a saját, úgymond, termékkategóriája, ugye volt a rádió, ebben sok pénzt kerestek, akik a közelébe voltak. Aztán a tévé, hát itt megint csak azok, akik közelébe voltak, tudnak pénzt keresni. És az e-mail, ami az internettel elindult. Az e-mail egy, mekkora újítás volt, azért gondoljunk bele, most már így belegondolunk, hogy úristen, régen leveleztek emberek, hát ez milyen, nem? Tehát ki levelezik mostanában, tehát csak nagyon muszáj. Viszont az e-mail-lel egy nagyon érdekes dolog történt. Nem olvassák már el a hosszú leveleket, már pedig kapunk e-mailt gazdagon. Az emberek kiválogatják, vagy a videókat nézik meg, vagy csak a rövid leveleket olvassák el. Nagyon érdekes statisztikát hallottam, 100 elküldött e-mailből egyet olvasnak el. Azért az elég komoly, nem? És a videó e-mail ebben tud segíteni. Mindenhol videókat néznek, ennek a statisztikája több mint 50%-os. Hát az nagyon nagy különbség. Természetesen üzletek tudnak múlni rajta, hogyha valaki videókkal kommunikál. Nem is, akármilyen módon. Tehát a videó e-mailről azt kell tudni, hogy ez nagyon-nagyon korszerű kommunikációs forma. Én is naponta több mint 1200-at kiküldök a csoportnak, és ezek általában 10-12 perces videók. Na most tehát le kéne írnom, mert nagyon-nagyon hosszú lenne. Nyilván egyszerűbb így kommunikálni, és egész egyszerűen sokkal jobb hatásfokkal. Úgy kell elképzelni a videó e-mailt, nem úgy, mint a YouTube-ot. Ugye a YouTube-on vannak videók, reklámokkal gazdagon teletűzdelve, nyilvánvalóan alkalmatlan üzleti célra. Itt ez egy videó e-mail szolgáltatás, ilyen hátterekbe van beágyazva. Fog mutatni jó párat, 21 nyelven le vannak fordítva, nagyon-nagyon fontos, és egy videó e-mailben én akarok 50 darab videót is berakok. Tehát egymás után le lehet játszani sok-sok órányi anyagot is a videó e-mailekben. Hogy ez hogy néz ki? Ebből kicsit menjünk és nézzünk meg még egy-két speciális e-mail fajtát, illetve háttérfajtát. Nyilván, amikor az ember közelednek az ünnepek, karácsony, húsvét, új év, teljesen mindegy, éppen Amerikában ilyen hálaadás, akkor az ember teljesen másképp érzi magát, amikor kap valamilyen értesítést. Gondoljunk bele, néhány évvel ezelőtt hegyekbe kaptuk az SMS-t. Hányat kaptunk tavaly? Nagyon keveset. És nagyon-nagyon fontos, hogy a visszajelzések hihetetlen jó. Egy dolgot fontos megjegyezni a termékkel kapcsolatban. Hogy nem a termék a lényeg, hanem a termék által kiváltott hatás. És bizony ezekben a napokban nagyon sok ember meghatódott attól, hogy kapott egy ilyen videó e-mailt az ismerősöktől, mert már elfeledkeztek róluk, ez nagyon-nagyon fontos. Nézzünk még milyen típusú hátterek vannak, hát nagyon-nagyon sok fajta vannak, nyilván nem tudom ezret megmutatni. Ezek egyedi hátterek, Remexet nagyon sokan ismerik, ugye ez egy ingatlan közvetítő az egész világon, Magyarországon is van nekik irodájuk. Hát ezek meg magánembereknek a saját egyedi hátterük, amiket ők gyártattak le a céggel, ugye erre is van mód. Nyilván valamikor valaki így kezd el kommunikálni, már önmagában a háttér is kommunikál. Nyilván lehet látni, ez egy ilyen állatmenhelynek
háttere, hát ez nyilván tudjuk rögtön, hogy ki az, aki megszólít minket. Mindenféle kategóriában menjünk, nézzünk még meg egy-kettőt. Nagyon-nagyon színvonalas hátterek vannak, és ezek természetesen nagyon erőteljesek tudnak lenni. Na, ezek Egyesült Államokban lévő cégek, ez a Applebee's, ez egy étteremlánc, ami ezekben közös, hogy mindegyikben saját logó van itt, hogyha itt ezt megnézzük, ezek saját logósok. Ez például a Chicagóban lesz ugye az Olimpia 2016-ban, ott az Egyesült Államoknak itt van az olimpiai logója. Tehát nagyon-nagyon sok mindenre lehet használni. Hát nyilvánvaló, hogy ez egy teljesen más kommunikáció, mint hogyha egy fekete-fehér e-maillel kezdenénk el kommunikálni. Abszolút más hatásfokkal működik. Ezek, amiket látunk, ezek magánembereknek a saját egyedi hátterék. Látszik, hogy rendkívül színvonalasak, egész egyszerűen hát teljesen más, mint amit eddig megszokhattunk. Na, itt már magyar cégeknek vannak az egyedi hátterei, amiket csináltattak a céggel. Hát ezt nyilván az ember a saját fantáziára bíz. A cég bármit képes legyártani, bármilyen háttereket. Itt is találhatók egyedi hátterek. Ezek mind erről szólnak, hogy bármilyen kategóriában tudunk e-maileket kiküldeni, bármilyen háttérrel, tehát itt is ezek nagyon-nagyon-nagyon profi hátterek. Ezek mind magyar cégeknek az egyedi háttere. Én azt gondolom, hogy ezek nagyon komoly megjelenésűek. Természetes, hogyha valaki ilyeneket elkezd használni, akkor más lesz az eredménye. Ha még vissza meg egy kicsit, hogy ugye itt láttuk, hogy néznek ezek ki, hát elég ijesztő tud lenni, hogyha megmutatom a különbséget. Eddig láttuk az videó e-mailek hátterét, vagy egy fekete-fehér. Hát ez hogy néz ki, nem? Tehát abszolút megérthető az, és aki egy kicsit az üzleti világban járatos, hogy milyen különbséget tud jelenteni egy ilyen háttér. Na most nézzünk meg egy 1,5 perces videót, hogy a videó e-mailek hogy működnek, amikor már valaki elkészített például ilyet, nézzük meg, és akkor utána természetesen vissza fogok nézni. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday Miss Debbie, happy birthday to you, eat more cake. Join Talk Fusion. Love you, bye. What's up? What's up? I love you. I love you. Steam cleaning your carpet is really just soak and suck. It can leave behind moisture and dirt that could turn your home into a breeding ground for mold and bacteria. Here we are in our new indoor facility, Foley Center. We're getting ready to leave for Minnesota tomorrow. Hello everybody, this is Kenneth Andreasen, Zach's coach. We are here in Qingdao practicing. Today is July 9th. Hi, how are you? As many of you know, I've just returned from northern Uganda. It was an incredible time. I saw extreme brokenness, poverty, but also a lot of hope for the future. Tehát itt lehet látni, hogy mindenfajta célra használják, magáncélra egy boldog születésnapot, de lehet egy cég ugye bemutatta épp, mint a szőnyegtisztítóját valaki, éppen egy sport célra mutatta be valaki, a jótékonysági tevékenységét irányítja vele. Tehát csak a fantázia szab határt, hogy éppen mire lehet ezeket használni. Egy dologra lehet, hogyha nagyon össze akarnám fogni, hatékonyabb kommunikációra. De nem csak videó e-mailek vannak, mindenféle más eszközök is vannak, mindenféle más termékek, folyamatosan bővül a palettánk a videokommunikáció területén, újabb és újabb termékek jönnek, de hogy éppen milyen termékekről beszélünk, nézzük meg újra egy 1,5 perces videót, és újra visszatérek.
bővebb információval a meghívó tud szolgálni. Nyilván nagyon sokat lehet beszélni a termékekről, hisz rengeteg termék tapasztalat van ezzel kapcsolatban, de hogy beleférjünk a prezentációba, természetesen ezt rövidebben tudjuk csak most elmondani. Na nézzük meg, ez az a termék, ami most akár a bármelyik pillanatban elindulhat. A világ első videó hírlevelei ilyenek nincsenek, tehát nem lehet kapni ilyet a piacon. Ha megnézzük, hihetetlen jól néznek ki, több mint 200-nál több sablonból ki lehet választani, össze-vissza lehet rakosgatni, és ami a legfontosabb, hogy itt videóablakok vannak benne, amivel természetesen az ember be tud rakni egy professzionális videót, és képzeljük el egy ingatlan közvetítőt. Milyen a dolog az, hogy valaki elmondja szóban, vagy elmondja írásban, hogy néz ki egy lakás, vagy egy ház, vagy megmutatja egy videóba, vagy egy autókereskedő. Lehet leírni, hogy milyen lehet fényképezni is még, de milyen amikor videóban bemutatjuk. Hát ezek óriási különbségek. Na, ha csak ez az egy darab termék lenne, és semmi másról nem beszélnénk, ebből az egy termékkel az egész világot be lehetne borítani, és óriási fellendülést fog okozni a gazdasági életbe, hisz a hagyományos hírlevelek egész egyszerűen lejártak, mert nem olvasnak az emberek, és alternatívára van szüksége azoknak a szervezeteknek, akik épp ebben foglalkoznak. Nagyon fontos, hogy mobiltelefonokon is működnek bizonyos dolgok. A videó e-mail az működik Androidon is, tehát olyan értem, hogy lehet gyártani, és iPhone-okon is, iPad-eken is. Éppen tegnap találtam egy olyan böngészőt, amivel például a videokonferenciába be lehet menni, meg lehet nézni már. De erre egyébként egy külön programot fog legyártani a cég, ez a cél. Képzeljük el, amikor ilyen prezentációk, amiket én most tartok éppen, csak ezen mondjuk egy felvétel lesz ebből, ezt valaki meg tudja mutatni egy videó, vagy egy telefonon, egy okostelefon, egy tableten. Ez mekkora nagy dolog ez, mások rajzolgatnak, mi meg ilyen eszközöken tudjuk megmutatni az üzletet. Na, itt viszont egy nagyon érdekes dolog jön. Hát természetes, hogy nem csak a Talk Fusionről lehet beszélni, bármilyen üzletről lehet beszélni. Bármilyen kapcsolati marketingről, bármilyen tevékenységről, amiről azt szeretnék, hogy több ember lássa egy időben, na, arra tökéletesen megfelelnek, és mindezt már mobil telefonon is. Aztán vannak olyan feliratkozói űrlapok, feliratkozó panelek, teljesen mindegy, hogy mondjuk, ami nagyon színvonalassá tud tenni egy weboldalt. Eddig fekete-fehér feliratkozó panelekkel találkozhatunk, ezt se tudtuk képzelni, ezt másképp is lehet csinálni. Na most, ami még ráadásul újításban kijött, hogy a több mint 100 egyedi háttérből, illetve háttérből mi még tudunk olyat is kialakítani, hogy a saját képünkön, kézzel valaki, nem tudom, van egy logója, van egy háttere, egy megjelenése egy cég. Azt mondjuk, Coca-Cola, egyből tudjuk, hogy néz ki, nem? Azt mondjuk, hogy McDonald's, egyből tudjuk, hogy néz ki. És nyilván ez magáncégekkel is így van. Bármilyen fényképet be lehet rakni, el lehet távolítani a Talk Fusion logót, és ezt bármilyen cég tudja nagyon sikeresen használni, és aki feliratkozik, az tulajdonképpen tud kapni videó e-mailt, videó hírleveleket, akár listára, akár egyenként. Tökéletesen pozícionálva vagyunk, abszolút megatrend, gazdaságnak a leggyorsabban fejlődő szektora az internet, internetnek meg a videó kommunikáció, hála a Jóistennek még éppen ebben a területen dolgozunk. Milyen módszerrel terjesztjük ezt az egész üzletet? Mi ez kapcsolati marketinggel? Kapcsolati marketingről mit mond a Wall Street Journal? Elismerten vezető üzleti modell, mit mond Warren Buffett, Suzy Orman, Robert Kiyosaki, ezek a híres emberek. Itt az idő, hogy elismerjük, hogy a közvetlen értékesítési modell működik, méghozzá remekül. Innentől kezdve egy dologról lesz csak szó, hogyan lehet pénzt keresni, hogyan lehet azonnali profithoz hozzájutni. Hát ez önmagában azt gondolom, hogy egy ilyen kuriózum, hisz belegondolunk, ma Magyarországon nagyon sok embert nem fizetnek ki, de erről még lesz szó. Milyen lehetősége van általában az embereknek? Ez a tipikus munkahely. 40-60-80 órát dolgozni egy héten, 40 éven keresztül, és ugye a nyugdíj teljesen bizonytalan, főleg úgy, hogy kivették az alkotmányból a nyugdíjhoz való jogot. Itt egyszerűen előfordulhat az, hogy vagy nem lesz nyugdíj, vagy 80 év lesz a nyugdíjkorhatár. Tehát ma valamit csinálni kell. Én azt gondolom, hogy a munka mellett valamit muszáj csinálni az ember,
nem akarja valami meglepetés érjen. Tökéletes eszköz ez, a Talk Fusion üzletet lehet munka mellett is terjeszteni. 2-5 éves terv, mit kell erről tudni? 2-5 éves terv, itt az ember már vissza is tud vonulni. Viszont hál' Istennek egy kicsit előbb lesz ebből pénz, hisz van olyan programunk, amit hogyha valaki végigkövet, 200 nap megcsinálja, akkor ez úgynevezett egy gyémánt szintet tud elérni, ami havi $10,000 jövedelemhez tudja juttatni az embereket. Én azt gondolom, hogy lesz 2 olyan ember, akit ez érdekel, sőt, hát nyilván gyakorlatból tudjuk, hogy hát nem 2 embert érdekel az hanem jóval többet. És természetesen lesznek olyanok, akiket a szolgáltatás érdekel. Azonnali fizetés. Az azonnali fizetés az teljesen különleges az üzleti világban, a kapcsolati marketingben és egyáltalán bárhol. A Talk Fusion az egyetlen cég a világon, aki azonnal fizet. Ez hogy néz ki? Bármilyen jutalékunk is van, bármi legyen is, kapunk egy ilyen globál cash kártyát, és erre a globál cash kártyára gyakorlatilag, ha kell, 3 percenként jön a jutalék. Magyarul azt jelenti, nem csak, hogy minden hónapban, nem minden héten, nem minden nap, hanem naponta többször is kapunk jutalékot. Természetesen ez adóköteles jutalék, mindenki a saját országa törvénye szerint adózik, ettől törvényes a mi vállalkozásunk, de a lényeg az, hogy a pénzt bárhol, bármelyik országban föl tudjuk venni, méghozzá azonnal. Gondoljuk egy kicsit bele, hogy mekkora perspektíva van abban a dologban, hogy naponta többször kaphat valaki jutalékot. Hány ember tud ez megmenteni egy ilyen lehetőség? Ha valaki szorgalmas és dolgozik. És itt egy kicsit erről hadd beszéljek, ez nem egy játék. Ez nem egy, hogy berakjuk a pénzt, és nem csinálunk semmit, és lesz belőle pénz. Amúgy sincs ilyen. Persze sokat reklámoznak ilyen cégeket, aztán tudjuk, hogy előbb-utóbb ezek vagy eltűnnek ez a cégek, vagy valami gond lesz velük, vagy kiderül, hogy dolgozni kell. Itt is dolgozni kell. Minden munkahelyen és egy vállalkozásban is, csak van értelme a munkának. Itt, hogyha valaki elér egy középszintet, akkor a cég fogja támogatni neki a Mercedesét. Ráadásul utazások is vannak, ugye most épp egy Hawaii út van kihirdetve, bármely érdeklődő, aki most ezt megnézi ezt a prezentációt, becsatlakozik, pár hónap alatt is akár el tudja érni ezt a szintet, nyilván, hogyha valaki szorgalmasan dolgozik. Na nézzük! Hogy fizet a cég? A kapcsolati marketing üzletekben több fajta szisztéma van. 2 csapatos szisztéma, 3, 5, 6, 8, 10, végtelen, sokszor 20 csapatot is föl kell építeni ahhoz, hogy valaki komoly pénzeket tudjon keresni. Én tudom, ismerem ezt a szakmát. Hát a 2 csapatos szisztéma egész egyszerűen egyszerűbb és gyorsabb. Na nézzük, hogy fizet a cég. Ha bejön egy ember jobbra, mondjuk ez az úriember azért jön be, mert valamelyik terméket akarja használni, mondjuk ezt a videokonferenciát. A hölgy az pénzt akar keresni. Biztos a sárga pólós is pénzt akar keresni. Nézzük, ebből hogy lesz a sárga pólósnak jutalék. Ahogy az ember bejött, ez is bejött, átlagosan akkor létrejön egy ciklus, tehát 100 pont forgalom az egyik oldalon, 100 pont forgalom a másik oldalon, az $25 ér, ezt mi egy ciklusnak hívjuk. Hogyha már 300 pont forgalom az egyik oldalon, 300 a másik oldalon, akkor az 3 ciklus, ezt természetesen mi annyival szorozzuk föl, amennyivel csak akarjuk. Na nézzük, ez a duplikáció hogy tud működni. Elmondjuk ezt az üzletet 2 embernek, nyilván többnek is el tudjuk mondani, 50-nek is, és sok embert be lehet hozni. Ők is elmondják, 2 embernek segítünk nekik, akkor a 12. hónap végre több ezer fős csoport jöhet létre. Ugye ennek az üzletnek a csúcskeresői ennek a 10-szeresét is megcsinálták egy év alatt, tehát ez egy csak abszolút átlag számítás, ez egész egyszerűen így működik. Ahogy az emberek bejöttek, a cég kifizeti a $25, és van egy nagyon fontos szó itt, hogy nincs szintkorlátozás. Teljes mélységi bónusz van. Az üzletek 99%-ában csak egy bizonyos mélységig fizetnek jutalékot, és bizony mi nem nagyon szeretnénk, hogy csak a jutalékunk egy részét kapnák meg, hanem az egészet, és ez egy óriási dolog, hogy itt teljes mélységi bónuszban, szintkorlátozás nélkül megkapjuk a jutalékunkat, és ez óriási. Mi van, ha már nem 1, nem 3 ciklus van, hanem 10? Tehát azt jelenti, hogy 1000 pont forgalom volt az egyik oldalon, a másik oldalon, azon a héten az $250, csak ebből az egyfajta bónuszból hetente. Ez az $1000, vannak olyan emberek, akik ezt simán megcsinálták, én is az első hónapban. 20 ciklusnál $500 hetente, 30-nál 750, 40-nél $1000, hetente 50-nél $1250 hetente, innen jár a Mercedes program, 100-nál $2500 hetente, ez az a bizonyos gyémánt szint, itt $10,000 havi jövedelemmel lehet nagyjából számolni,
az nem rossz, ez 200 nap alatt el lehet érni, de természetesen tovább is van. Ennek az üzletnek a csúcskeresője például több mint 2000 üzleti ciklussal rendelkezik az $50,000 per hét, kevesebb mint 2 év munkájával. Ebből az nagyon komoly pénzekről beszélünk. Itt nagy pénzek vannak ebben az üzletben, hála jó Istennek. Ebben veszünk részt. Gyorsindulási bónusz abban segít, amikor valaki elindul az üzletben, behoz valakit vagy vásárol az illető, vagy éppen hálózatépítő, teljesen mindegy, akkor gyorsindulási bónusz lehet kapni. 3 fajta csomag van, mind a 3 csomagnak külön egyszeri bónusza van. Ha behozunk valakit a kicsomagban $10, a közepesen $20, a legnagyobban $60 kapunk. Ezeket az embereket, amikor beosztuk, megtanítjuk arra, hogy mit, hogyan kell csinálni. Ha elkezdenek pénzt keresni, összeadódó bónuszt, más néven matching bónuszt tudunk kapni, tehát az általunk behozott emberek jutalékának megkapjuk a 10%-át, ami egy nagyon-nagyon jó dolog, hogyha belegondolunk. És most itt egy nagyon fontos dolog jön. Az én esetemben is így van egyébként, de van egy nagyon kirívó eset ebben az üzletben, épp a napokban volt itt Mark Genovese, aki az üzletünknek az egyik csúcskeresője és fősóvonónk. Őt beoszta egy fiatal ember, akit úgy hívnak a Rodney. Rodney csak 3 csillagos üzleti partner, alatta van Mark, aki Grand Blue Diamond ebben az üzletben. Mark a Rodney alatt van, mégis a Mark sokkal több pénzt keres, de sokkal többet, nagyságrendekkel. Ez egy nagyon fontos dolog, hogy ebben az üzletben bárki többet tud keresni a fölötte lévő embernél, ha több ciklusa van. Hiába az ő hálózatában van, akkor is többet tud keresni. Tehát rendkívül igazságosan valaki ebbe belép, és lehet, hogy pár év múlva ő fogja a legtöbb pénzt keresni az egész üzletbe. Teljesen mindegy, ki hol helyezkedik el. Ez nagyon igazságos. Természetesen viszont a Rodney megkapja a 10%-át a Mark jutalékának, ami egy nagyon komoly pénz. Ő egyébként a legtöbbet kereső 3 csillagos üzleti partner a vállalatnál. Hát nyilván nem véletlenül. Na nézzük. Feljebb lépési bónuszok is vannak. Amikor az ember megcsinálja ezt a bizonyos gyémántszintet, kap $1000 pluszba. Ez 200 nap alatt meg lehet csinálni, sőt hamarabb is. Ha megcsinálja valaki a dupla gyémántszintet, $2000. Tripla gyémántnál 3000, egy gyémánt elitnél plusz $5000 lehet keresni. Vezetőség, részesedés az üzletünknek a lényege. Ez nagyon, de nagyon fontos. Képzeljük el, valaki eléri a 2 gyémánt üzleti szinteket, ebből 4 fajta van. Akkor 1-től egész 2%-ig lehet részesedni a cég összforgalmából. Egy kicsit kezdjünk el gondolkodni. Egyrészt itt technológiai termékek vannak, tehát nem kell szállítani sehova. Egy gombnyomásra a világ összes országába elérhető, nagyon gyorsan tud terjedni. A gyakorlatban azt jelenti, hogy nem csak a mi csoportunk forgalmából, hanem még a fölöttünk lévő forgalomból is lehet pénzt keresni. Ez nagyon különleges dolog. Ez nagyon, de nagyon kevés cégnél van. Mi cégnél ez így van. Bárki belép ebbe az üzletbe, a világ bármely részén jutalékot lehet bele keresni, akkor is, ha nem a mi csoportunkba került be az illető. Mi a jólét kulcsa? Nézd meg, merre megy a tömeg, és érj előbb oda. Ez cégünk alapítója, mondta Bob Reina, abszolút mértékben így van. Természetesen jó páran majd később fognak kapcsolni. Én azt javaslom, hogy ezt időbe kell ezeket a döntéseket meghozni. Biztosítsd a jövődet, bármilyen lehetőség kulcsa, időzítés, jókor kell jó helyen lenni, most pont ez a pillanat. Hogy lehet bekerülni ebbe az iparágba egyáltalán, és hogyan tudunk itt pénzt keresni? 3 fajta csomaggal. Az Elite csomag a legjobb választás. Ez $785 összesen. Mit kell tudni általában kapcsolati marketing üzletekben? Nem ritkán 2-3 ezer, vagy akár több ezer eurós belépésekkel működnek jó pár cég. Ez az abszolút barátságos, ez a $785. Minden termék benne van, minden jövőbeni termék, 3 egyedi videó e-mail sablon, amit mi le tudunk gyártatni a cégre, ezek benn van az ára ebben, és itt a logócsere. Én természetesen nem cserélek logót, de tudom, hogy jó pár partner, aki becsatlakozott az én csoportomba, az természetesen csak a termékekért jött be, és nekik viszont a logót nem kellett a Talkfusion logó, és a saját cégnek a logóját rakták be. Mi a fontos a pénzkereset szempontjából? Itt nagyon-nagyon fontos, hogy itt $50,000 per hét a bináris kereset. Még egy fontos dolgot el kell mondani. Amikor valaki gyémánt lesz ebben az üzletben, megnyílik 2 újabb pozíció az elit csomagosok számára, ami azt jelenti, hogy 3-szor $50,000 heti keresetről beszélünk. Vezetői csomag $285,
Minden termékben van egy egyedi videó-e-mail sablon van, itt is van Mercedes program, itt viszont csak $1000 lehet keresni per hét. Kezdőcsomag összesen $145, ebben csak egy videó-e-mail szolgáltatás van, nyilván a jog arra, hogy az egész világon tudja terjeszteni az üzletet, viszont csak $500 lehet keresni. Természetesen, ha valaki belép mondjuk ebbe a csomaggal, föl tud minősíteni, kifizet a különbséget, és akkor ő is elég csomagos lesz, ő is több pénzt tud keresni. Na most, ha ugyanavval a csomaggal, illetve mindenki mondjuk a saját csomagnak megfelelően elit csomagosat fog behozni, mindenki, elit csomagot is, elit vezető is, és a kezdő is. Az elit csomagos 6-szor annyi pénzt keres a kezdő csomagoshoz képest, a vezetőihez képest 3-szor annyit. Ugyanannál a forgalomnál. És ez nem csak arra vonatkozik, hogy valaki behozza, hanem a csoportjába függetlenül, hogy ő osztál be vagy nem, a pontérték az annak megfelelő pontérték lesz, hogy ő milyen csomaggal rendelkezik. Sokkal jobban megéri az elit csomaggal csatlakozni, hisz egész egyszerűen több jutalék van benne. Nézzük az időzítést. Az időzítés mindig nagyon komoly dolog volt, hisz egy ilyen típusú üzletbe, 2 csapatos szisztémában csak 2 embert lehet berakni az első vonalba. Nyilván nincs semmilyen határa, hogy hány embert tudunk behozni, de a 3., 4., 5. már valaki alá fog kerülni, és bizony kicsit gondolkodunk, akkor ezek az emberek épp fölénk fognak kerülni, úgyhogy hát itt ha valakinek tetszik az üzlet, akkor rögtön kell lépni, mert bizony emberekről lehet lemaradni. Utolsó diánál tartunk. Mi a segítség, mi a konkrét segítség? Amikor valaki belép ebbe az üzletbe, vagy tulajdonképpen bármely üzletbe, nyilvánvaló az első kérdés az, hogy mit kell csinálni. Hogyan, milyen módon tudjuk terjeszteni. Nagyon profi terjesztési rendszerünk van, és nagyon profi oktatási rendszerünk. A terjesztési rendszerünknek a lényeg az, hogy például a webkonferenciákon, videokonferenciákon keresztül naponta 3-szor van Magyarországon prezentáció, és van a legalább 15 nyelven elérhetők nemzetközi prezentációk. Kicsit gondoljunk bele, ez nem egy magyar ajánlat. Bárhol lehet. Neked van egy ismerősöd Oroszországba, föl tudod az orosz prezentációra küldeni. Ha Japánba, ha Amerikába, Franciaországba küldjük föl. Bármikor. Ráadásul van egy oldalunk, ez a tagfusioninfo.eu. 22 nyelven fönn van a prezentáció. Minden lényeges európai nyelv fönn van, még arabul is fönn van. Ebből is látni, tényleg nagyon komoly üzlettel állunk kapcsolatban. És van egy tréning oldalunk, az elindítás.info, bárki feliratkozik, akkor az automata oktatási rendszerrel kerül kapcsolatba. Rögtön tulajdonképpen 3 termékkel fog találkozni, hisz a feliratkozásnál találkozik egy termékkel. A Video Autoresponder, amit nyilván nem lát, de ugye az van beállítva, hogy 2 naponta megkapja az illető a videó e-maileket, amiben elmondom azt, hogy mit kell csinálni ebbe az üzletbe. Ez csak nekünk van videóresponder, autoresponder sok cégnek van, de videóresponder csak nekünk. Ezen keresztül lehet programozni, automatizálni egy rendszert, és ez nagyon-nagyon lényeges, hogy ezen az oldalon minden fönn van, mire használhatók a termékek, hogyan kell használni, tréning, és minden ott van. Minden ott van a kezébe annak, akit az üzlet érdekel. Egy dolog van, aki ezt a videót megmutatta neked, attól információt tudsz kérni, hogy mi a következő lépés. Javaslom neked, ebből a tapasztalattal, ami mögöttem van, hogy egész egyszerűen csatlakozz be ebbe az üzletbe, mert 1. nagyon sok pénzt fogsz tudni keresni, 2. ha van egy vállalkozásod, akkor a vállalkozásod forgalmát akár 50, szerintem akár 100%-kal is meg lehet növelni. Kérdés az, hogy ez neked kell-e, vagy sem. Egy biztos, mi már erről a dolgon nem maradtunk le, azt javaslom, hogy te sem maradj le. Jó döntést kívánok neked, szép napot! Viszontlátásra! Szia!